Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! Ma csülkös bablevest készítünk, mégpedig gesztenyebabból, csipetkével, gazdagon. Tartsatok most is velünk! Ezt a 40 dekagramm extra nagyméretű babot már tegnap este beáztattuk. Itt pedig egy 1,5 kilogrammos füstölt csülök. A főzővízbe vöröshagymát, fokhagymát, babérlevelet és egész borsot teszünk. A lemosott csülkünket betesszük egy nagy fazék hideg vízbe. Kerül hozzá 3 babérlevél, jó néhány szem bors, a vöröshagyma csak így egészben, valamint ez a 3 gereszt fokhagyma. Őt most egy jó darabig békén hagyjuk, addig Judit elkészíti a csipetkét. A csülkös bableveshez muszáj készítenünk csipetkét. Ehhez felverek egy egész tojást, és hozzáadok fél teáskanál sót. Elkezdem hozzáadagolni a lisztet, amit először még csak villával dolgozok el. Ha nagyjából összeállt, akkor jöhet még liszt, és ezután már a kezemmel gyúrom. Ne szégyellősködjünk a liszttel, mert egy keményebb tésztát kell majd kapnunk, nekünk az egy tojás 12 deka lisztet vett fel. Csipkedés közben is lisztezek, hogy a tészta ne ragadjon se az ujjamhoz, se egymáshoz a tányéron. Ha meg vagyok vele, átforgatom még egy kis szórásnyi lisztben, utána rákukkantunk a csülkünkre. Egy órája fő a húsunk, és a konyhánkat már belengi a füstölt csülök összetéveszthetetlen illata. Fordítunk rajta egyet, és még 1 órát adunk neki. Bő 2 óra elteltével megszúrtuk, puhának találtuk, és kivettük a főzőléből. Na, ezen a ponton bizonytalanodtunk el Judittal, hogy ne álljunk-e neki falatozni tormával, kenyérrel. Végül természetesen maradtunk az eredeti tervünknél, és a főzőléből kiszedtük a belefőtt hagymákat és fűszereket. A hús ilyenkor még úgyis tűzforró. A sonkával megvagyunk hát, jöhet a második felvonás. A további hozzávalók: sárgarépa, zellergumó, paradicsom és paprikapüré, a rántáshoz liszt, zsír és fokhagyma, valamint a fűszerek, só, bors, piros paprika és majoránna. A füstölt húsos lébe bekerül a 40 dekagramm beáztatott bab, ez először csak magában fog főni fél puhulásig. Bármilyen babot használhattok, mi ezt a lila lóbabot választottuk, amit gyakran gesztenyebabnak is szokás nevezni. Kiszedünk egy kevés levet, és abban az előkészített paprikakrémet és paradicsompürét egy kicsit feloldjuk. Mindkettő egy kisebb evőkanálnyi mennyiség. Ha szezonális a paprika és a paradicsom, természetesen azt tegyünk bele. Jó alaposan összekeverjük, és mehet bele a lébe. Hamarosan kezdjük a fűszerezést is, ám előtte muszáj kóstolni, mert a csülök sóssága változó lehet. Még az is előfordulhat, hogy alig igényel sót. Erről előtte mindenképp győződjünk meg. Mi ennek 2 teáskanál sót azért megszavaztunk, és teszünk bele egy csapott teáskanál borsot, és majorannát is. Összekeverjük, és hagyjuk a babot tovább puhulni. A csülköt közben megszabadítjuk a csontjaitól. Tekerünk párat a vékonyabbon, és cuppan is ki. Hű, azért ez még belül elég forró. Mi itt hirtelen nagyon nekiestünk, de a nagyobb csontot célszerű az ellenkező oldalról kihúzni, emiatt a gumó miatt.
Közel 1 órája fő már a bab, érezzük, hogy puhulgat, eljött az ideje a zöldségeknek is. A sárgarépán és a zelleren kívül bátran lehet beletenni fehérrépát is, ha van. Félidőnél járhatunk, számításaink szerint a zöldségek és a bab egyszerre fognak megpuhulni a végére. Elkészítem a rántást, kevés zsírra csak 2 evőkanál lisztet teszek, nem teszek többet, mert eleve elég sok anyag lesz ebben a levesben, másrészt a csipetke is tartalmaz némi lisztet, és ebbe a rántásba kerül bele az apróra vágott fokhagyma és 1 teáskanálnyi piros paprika is. A forró rántást nem öntöm bele a fővő levesbe, kevés hideg vízzel fellazítom. Ha ez megvan, csak akkor öntöm bele a levesbe. 1 és 3/4 óra telt el a bab alaplébe való betétele óta, hamarosan minden teljesen puha. Eljött a főtt csülök ideje is, közepes kockára vágom. Persze mindketten kóstoltuk, teszteltük, hogy minden rendben van-e vele, és tehetjük-e a levesbe. Kifogástalannak találtuk, úgyhogy adtuk is hozzá a majdnem kész bableveshez. Már csak egy utolsó, de szerintünk kihagyhatatlan kiegészítője van hátra ennek az ételnek, ez pedig a házi csipetke. Beleszórom a csipetkét, majd elkeverem, néhány perc kell neki, úgyhogy tényleg csak 1-2 rottyanásnyira vagyunk attól, hogy elkészüljön a levesünk. Az illatokat sajnos nem tudjuk videón keresztül átadni, de azt láthatjátok, hogy van itt anyag bőven. Na kész vagyunk, úgyhogy el is zárhatjuk alatta a lángot. Ha van otthon friss petrezselyem és zellerzöldje, azt ilyenkor adjuk hozzá. A végeredmény egy selymes, illatos, ízletes és nem utolsó sorban tartalmas és igen laktató étel, ilyen a mi csülkös bablevesünk. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!